Már csak pár pillanat és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Földi Judot, a DK országgyűlési képviselője, egy igazi székesfehérvári patrióta. Kezi csókolom, szép jó reggelt kívánok! Bejelentésre került a kormány részéről, hogy január 1-től új csók van, és annak mindenféle fajtája. Újságírói kérdésre válaszolva, amit én bátorkodtam megkérdezni a bejelentő Csák miniszter úrtól, hogy vajon olyan ifjú pár, aki már tudja, hogy biológiai okok vagy valamilyen ok miatt nem lehet gyerekük, de hogy rájuk is vonatkozik-e, ha most nekiállnak és örökbe fogadnak egy gyereket, egyet, aztán még egyet, akár el tudnak-e menni háromig, és a miniszter azt mondta, hogy természetesen. Vajon ez a leíratokban is meg fog jelenni, és ez mennyire egyértelmű, és mennyi ideig tart, hogyha egy fiatal pár most fog rájönni arra, hogy de ez nekik nem jön össze, lehet, hogy csak átmenetileg nem jön össze, és ha mégis szeretnének ebben részt venni, akkor mennyi ideig tart, és mennyire egyszerű egy gyereket örökbe fogadni, ami egy külön micva, egy külön szép gesztus valakinek megmenteni az életét. Én ezt máshogy értelmezem, de ugye jogszabályi környezetet még nem látunk. Tehát, hogy elég hangzatos egyébként, amit bejelentettek, ez vitathatatlan. Tehát, hogyha ez így lesz, és hogyha ezt így betartják, akkor ez nagyon sok családnak valóban segíteni fog, akinek van valamiféle megtakarítása. Ugye azt látjuk, hogy a magyar családok 60%-a nem rendelkezik megtakarításokkal, tehát a 10% önerőt sem fogja tudni kifizetni. Tehát szerintem ezzel a törvénnyel még kell dolgozni, és van dolog. Nem tudjuk, hogy a lakáspiacra milyen hatással lesz, és az én értelmezésemben ugye igazolni kell a terhesség 12. hetét, és onnantól lehet felvenni bizonyos támogatásokat. Én ezért mondom, hogy szkeptikus vagyok, és itt kérdéses a Lombik programban résztvevő családok támogatási formában való részvétele, és az örökbefogadó családoké is, illetve arra sincsen semmilyen jogszabályi háttér és információ, hogy az örökbefogadás kitérint férfit és nőt, vagy két nőt. Tehát az örökbefogadás egyedülálló, örökbefogadhat Magyarországon egyedülálló nő, egyedülálló férfi is, azonos neműek élettársi viszonya esetében viszont nem. Tehát ezért mondom, hogy tehát itt sok olyan probléma van, ami szerintem diszkriminál. Hogyha valóban bevezetik ezt, és a falusi csok mellé fel lehet venni ezt a kamattámogatott hitelt, mondom, lesz olyan család, akinek ez valós segítség, csak nagyon szeretnénk már látni, hogy ugye november közepére ígérték, hogy ez megjelenjen a közlönyben, és lássuk ennek a január 1-től bevezetik, akkor ez a közlönyben ott meg kell, hogy jelenjen. Meg, de még ugye várjuk, november közepére ígérték. Nagyon sok elemzés megjelent a lakáspiaci hatásokkal kapcsolatosan, hogy ez mennyiben fogja érinteni. Nyilván lesz valamiféle emelkedés. Azt viszont látjuk, hogy 2016 óta nem volt ennyire alacsony a falusi csok igénybevétele, mint most 2023 év első felében. Tehát egyértelműen érezhető a hatása annak, hogy emelkedtek ugye a rezsiköltségek, és a családok nem mernek belevágni, pláne vidéken, ahol a gázszámlájuk olyan szinten emelkedett meg, hogy sok esetben 7-szeresét fizették. Tehát azért szerintem van itt elég sok fék, és nagyon sok tisztázandó dolog. Eleve két kereset kell, tehát elegendő kereset kell ahhoz, hogy a bank a kölcsönöket folyósítja, nem? Hát így van, és aki Lombik programban vesz részt, és az édesanyja, az nyilván otthon van táppénzen, vagy adott esetben nem dolgozik. De azért mondom, hogy kíváncsian várom ezt a november közepét, mert szerintem ez nem annyira egyszerű, mint ahogy ők ezt bejelentették. Nekem azt sem tetszik, hogy bejelentünk valamit, de nem rakjuk ő mögé, vagy mellé. Tehát arra gondolom, hogy ennek a végrehajtási utasítását szeretné elolvasni, illetve látni, hogy ez... A megvalósíthatósági tervet igazából, hogy ezt hogy gondolják kivitelezni, tehát hogy lássam ennek az életszerűségét, mert mondom, és én el is szoktam mindig mondani, hogyha valamilyen kormányzati intézkedés jó, azt el szoktam mondani, ennek egy jó nagy része pozitív, szerintem is jónak tűnik, csak nem látjuk, hogy ezt hogy lehet majd megvalósítani, tehát nem látom, hogy ez hogy válik majd életszerűvé, és nyilván a családok hogy jutnak ehhez a legkönnyebben hozzá.
Na most mi történhet akkor, hogyha egy család megtervezi, és igen, gyereket kívánnak létrehozni, de valamiért ez nem megy, nem sikerül, akkor vissza kell, hogy fizessék a pénzt. Így van, vissza kell, hogy fizesse, és ugye ezért szoktam elmondani, hogy a családtámogatás mindig kevés. Tehát a családdá válás szerintem az az első, az a nulladik pont, és ugye hozzányúlnak most a Lombik támogatási rendszerhez is, és hogyha abból... Arról még nem tettek bejelentést. Arról még, de a Lombikról igen, tehát hogy átalakítják ezt a rendszert és a finanszírozási formát. De még nem mondták formát, meg, hogy mivé. Még nem, de a finanszírozási formában mindenképpen lesznek változások. Hogyha ahhoz is hozzányúlnak, és valóban úgy lesz, ahogy ígérik, akkor az is egyszerűsödni fog egy minimálisat. Viszont annak is vannak olyan hátulütői, például, hogy ugye 5 stimulációt fog finanszírozni az állam, viszont addig nem fog egy újabbat finanszírozni, amíg vannak fagyasztott embriók. Na most egy olyan nő, aki már mondjuk 35 év felett van, pontosan tudja, hogy a fagyasztott embrió az a mencsvára, hogy utolsó pillanatban mondjuk 40 évesen vagy 42 évesen még hozzá tud nyúlni, mert akkor már nem tudják stimulálni, hiszen nyilván világos. Idősödünk. És hogyha kénytelen 37 éves korában ezeket felhasználni, 40 évesen nem biztos, hogy lesz más stimulációja. Tehát azért mondom, hogy abban is nagyon-nagyon sok olyan dolog van, ami nem feltétlenül jó. Én nagyon várom, hogy ezek megjelenjenek, és bízom abban, hogy legalább a fele megvalósítható annak, amit megígértek. Hát, ha én jól értettem, akkor a miniszterelnök a rádióbeszédében azt mondta, hogy ezek nem az 50-es évek, amikor, hanem segíteni akarnak. Tehát, hogy létrejöhessenek a családok, és ez nem a Ratko annak orszaka. Hát nem tudom, remélem, hogy igazat mond. Én kérdésekkel bombázom a parlamentben, én már a 6. kérdést tettem fel neki. Mindig a Rétvári Bence az államtitkár, aki válaszol. Próbáltam én is megtudni, hogy gondolják ezt az egészet, és hogy volt egy rádió interjúja, ahol elmondta, hogy vannak olyan nők, akik a karriert előtérbe helyezik, és nagyon liberális szemléletűek, és nem az a fontos nekik, hogy szüljenek. Én ott feltettem neki a kérdést, hogy nem gondolja, hogy emiatt bocsánatot kellene kérni, ugyanis ezzel nagyon sok nőt megsértett, és fogalma nincs arról, hogy hány nő küzd azzal, hogy nem lett saját gyermeke, és mit meg nem tesz annak érdekében, hogy esetleg örökbe fogadjon, ami sok esetben, ön is tudja, beszéltünk erről, három évben is eltelhet, és egy szerető, támogató környezetben nevelkedhetnének ezek a gyermekek, és ott vannak a nevelőintézetben 2-3 évet, és arra várnak, hogy valaki... És Isten tudja, hogy milyen jövőink van egy intézetből. Tehát, hogy azért nagyon sok megoldandó feladat van. Ez, amit leraktak, vagyis belengedtek, azt mondom, hogy szép, legyen így, de tényleg, legyen így, de rengeteg olyan rés van, amit bizony be kellene, hogy tenjünk, és segítenünk kellene. Én Isten nem provokálni akarom, de hogyha azt mondja, hogy az ön tudása szerint, és biztos így is van, nagyon sok nő van abban a helyzetben, illetve ifjú pár, hogy nem lehetnek utódaik, és előbb-utóbb az kiderül, hogy miért nem lehetnek, akkor milyen megelőzés lehetne tenni, hogy minél kevesebb ilyen pár legyen? Mondjuk ingyenessé kellene tenni ezeket a szűrővizsgálatokat, mert ahhoz, hogy eljusson egy férfi az andrológiai vizsgálat végére, több 100 000 forintot elkölt. Egy nő esetében ez még több is, tehát a méhtükrözéstől, tehát sorolhatnánk, hogy min kell átmenni ahhoz, hogy kiderüljön, hogy meddő, és egyáltalán feltárni az okokat, hogy a férfi vagy a nő, aki miatt ez nem jön össze, vagy adott esetben sajnos mind a kettő. Tehát nem fordítunk elég forrást erre. De hogyha minél többet fordítanánk, akkor rájönnénk, hogy ez mi okozhatja, és lehet, hogy azokat meg lehetne előzni. Hát pontosan, prevenció. Meg lehetne előzni, és mondjuk lehetne az, hogy az adott nő ne jusson el 38 éves életkorig, mert hogy 5 évig vizsgálják, mert hogy nincsen egyébként rá pénze, hanem ez kiderül fél év alatt, és el tudják kezdeni a kezeléseket 33-34 évesen adott esetben. Ez az átkos időben hogy volt ezek a vizsgálatok, ezek mindig a páciensnek került pénzében, nem a társadalom biztosítás számlájára? Szerintem ez társadalom biztosítás volt, mindig is. És szerintem hiba, hogy ez most nincs így, és ebből is bizniszt próbálnak csinálni.
nem is inkább hiba, hanem bűn. Sokkal többet kellene ezzel foglalkozni, és ez valóban családtámogatás lenne, és családdá válás lenne. Nem a nőket kell hibáztatni, és a családokat, hogy kitolódik ez az életkor. Ez nem csak Magyarországban, ez demográfiai probléma egész Európában, az egész világon. Egy kormány feladata, hogy ehhez alkalmazkodjon, és a kialakult új igényeknek megfeleljen. Ebben nagyon sok hiányosság van. Kezdődik a tél. A tavaly tél kegyes volt hozzánk, és nem volt annyira hideg. A tartalékok föl vannak töltve. Viszont a külpolitikai helyzet fokozódik, tehát akár nagyobb háborúvá is válhat ez a mostani közel-keleti háború. Mennyire van fölkészülve ön szerint az ország erre? Hát ugye 13 éve halljuk, hogy ez a kormány megvéd minket. Halljuk különböző médiumokban, olvassuk Rogán propagandákat plakátokon. Ezek nem Rogán, ezek kormánynak információs csöve. Azt gondolom, hogy ebben az esetben nincsen ellenzéki magyar, és nincsen kormánypárti magyar. Világos. Ez egy nagyon fontos dolog. Tehát, hogy most az egész kormányzatnak és ellenzéknek ebben a kérdésben szerintem kutya kötelessége összefogni. Függetlenül attól, hogy mit gondolunk a világról, és az, ami most történik, az minden reggel olvassuk, egészen elkeserítő. Tehát most azt gondolom, hogy mindent közösen kellene megtenni annak érdekében, hogy ne érjen semmilyen magyar hátrány emiatt. Akár most kint él, ugye a háborús övezetben, Izraelben, nagyon sok magyar él kint, és szerintem ezzel igenis kell foglalkozni. Én bízom abban, hogy bármilyen ezzel kapcsolatos döntés egyhangú lesz a parlamentben, és most is volt egy ilyen, majdnem egyhangú. Tehát hát két képviselő volt, aki az egyik meglepő volt, Hatházi Ákos, hogy miért nem a Mi Hazánkostól, meg ez volt meg volt, aki nem vett részt a szavazásban. Szerintem az sem egy jó üzenet. Tehát most mindenképpen össze kell fogni, és mindent megtenni. Egyetértünk. Köszönöm, hogy rendelkezésre állt, és mielőbb visszavárjuk. Köszönöm szépen. Előzetesek, és már is jövünk vissza. Tartsanak velünk.